Sziasztok, Dino vagyok a Playdomtól, mai videónkban pedig a 3D nyomtatásról lesz szó. Ebben segítségünkre lesz Angie, hazánk egyik legismerettebb cosplayere. Hello! Mióta készítesz cosplayeket? 2009-ben kezdtem el a cosplay gyártást. És mi alapján választod ki, hogy melyik cosplayt készíted el? Hát általában megtetszés alapján, szóval nyilván cosplayer vagyok, ez a hobbim, és általában tényleg olyan karaktereket és olyan jelmezeket, ruhákat választok, ami így meginspirál, és úgymond úgy tényleg úgy a karakter szeretete miatt így meg elkészítem. És kb. Mennyi idő egy ilyen cosplay elkészítése? Attól függ, hogy milyen karakterről beszélünk. Ez például ilyen 1 hétig tartott maximum így suli időben, de attól, hogyha mondjuk egy Starcraftból akarod megcsinálni Kerrigant, az szerintem több mint fél év, mert az így nagyon sokat kell maszkolni, stb. Szóval tényleg így karakterfüggő az egész. De eddigiek közül, amit készítettél, melyik a kedvenc cosplayed? Hát, ez nehéz megmondani, mert ez olyan, mint hogyha azt megkérdezném tőled, hogy ki a kedvenc gyereked, szóval különösebben nincsen kedvenc cosplayem, általában mindig így az legutóbbi, mert hogy akkor így nyilván többet fejlődtem így technikák ügyileg, meg stb. Szóval nyilván igényesebben készítettem el, de konkrétan nincsen kedvenc cosplayem. Ennyi bevezető után akkor vágjunk is bele. A 3D nyomtatás ugye 3D nyomtatóval történik, minden meglepetés, viszont előtte szükségünk van egy 3D-s modellre, hogy abból készüljön el a szobor. Most Angie lesz a modell, őt egy 3D szkennerbe fogjuk beállítani, és elkészül ebből egy 3D-s fájl. Kezdjünk is bele. Bálint vezeti itt a szkennelő stúdiót. Mondjál légy szíves pár szót arról, hogy mi is a folyamat, ami történik itt. Hát pár szóban nagyon nehéz leírni azt a csodát, aminek itt a tanulja lehetnek a vendégeink. Azt képzeld el, hogy ez a hatalmas doboz, ami itt mögöttünk van, ez egy testszkenner. Ez képes arra, hogy bárkit, aki besételéd az utcáról közénk, egyszerűen leszkenneljen tetőtől talpig, és 2 percen belül egy olyan 3D-s modellt készítsen róla, ami alapján a legprofesszionálisabb 3D nyomtatónkkal ki tudjuk nyomtatni egy szoborrá. Oda bent egy felvétel készül, egy nagyon összetett, nagyon kifinomult kamerarendszerrel dolgozunk, ez egyszerre a fotó anyagot, illetve magát, a színeket rögzíti egyrészről, másrészről pedig egy infravörös sugárral egy teljes test olvasatot készít a test geometriájáról. Természetesen ott leszünk, ahogy kiszedik a nyomtatóból Angie szobrát, úgyhogy meglátjuk majd milyen is lett, aztán meg odaadjuk neki, és ő is gyönyörködhet a szoborban. Na, sziasztok! Hogy beállítom, elloptam Dino kameráját, és most megyek és átveszem a 3D, beszkennelt 3D kis figurámat. Nem tudom, benne vagyok-e, na most egy jobb a fény. Hát most nem megyek be, mert hangos van benne, de pár napja szerencsém volt hozzá, hogy csináltassak magamról egy 3D kis figurát, így a 3D iScan-nek a jó voltából, és most megyek és átveszem. Nem tudom milyen lesz, nem tudom mire számítsak, de nagyon izgulok.
Sziasztok, a Mondokonon vagyunk, és Angie-nek most adtuk át a szobrot. Hogy tetszik? Nagyon tetszik, nem számítottam rá, hogy ilyen jó lesz, meg ilyen nagy. És igazából így a testemhez képest a fejem olyan kicsinek tűnik. Ez mindig így van talán. Most így megkérdőjelezem saját magamat, hogy van, nem tudom, itt, és akkor ilyen tök jó. Igazából most ez az első figurám úgymond magamról, és nagyon tetszik, hát ki fogom rakni mindenképpen a szobámba, megmutatom anyukámnak. Igazából kicsit olyan, hogy ugye igazából akartad kezdeni, igen, ez a 10 éves konos évforduló most, és most így kaptam egy kis ilyen Angie Scart, Angie Oscar, vagy nem tudom, köszönöm szépen, és hát, ja, nagyon tetszik. Most így nem is rabolnám a szót. Köszönőbeszéddel nem készültél ezek szerint. Nem, de köszönöm szépen, tényleg köszönöm a lehetőséget, és mindenképpen ki fogom rakni majd. És hogy érted meg a szkennelést, milyen élmény volt? Nagyon jó volt, amikor megérkeztünk. Nem olyan nagy ez a helyiség, de nekem nagyon tetszik. Igazából volt külön öltözőszoba, szóval aki mondjuk cosplayt akar vinni, és be akarja szkennelni magát 3D-ben, cosplayben, annak van külön öltözőszobája. Igazából nagyon kedvesek az emberek. Hát igazából nekem így nagyon, nagyon pozitív élmény volt, és maga a szkennelés nagyon gyors. Én azt hittem, hogy ott kell majd állni ilyen 1 percen keresztül mozdulatlanul, de nem, igazából 10 másodperc alatt meg volt, szóval igazából gyors, jó, profi, mindenkinek ajánlom. És egy nyereményjátékunk is van ehhez kapcsolódóan. A 3D Iclonosok felajánlották, hogy egyik nézőnk egy 10 centis szobrot kaphat magáról. Ehhez annyit kell tenni, hogy ide a videó alá hozzászólásban várjuk, hogy milyen jelmezben vagy milyen ruhában állna be a 3D szkennerbe. Mindenképpen iratkozzatok fel a csatornánkra is, ez is feltétel, és utána szóljatok hozzá. Egy hét múlva sorsolunk. Sziasztok! Egy csapót kérünk. Jaj!